Ahogy az apám, úgy majd én is vetítek majd, amíg lehet. Sértettség szívemben a fét is építek rá, játszok el. Kitakarította a szívem, kitakarította. De legalább ez egybe tart, a megbántott jobb hiány szilaj. A szivacsos 30 erre tart, súldossa sokasak fiaj. Kitakarította a szívem, kitakarította. Hazudok majd, ahogy ő, Isten hát a mögötti kvóta. Ház lesz kocsi és szerető, vedelek és majd szól a nóta. Elérhetlen is, savanyú, a teremtés álmatlan napjai. Végtére oka van, maragult, ki tudnál-e még váltani? Kitakarítottam a szívem. Lassan értem, hogy végesség, de úgy várom a jutalmat értek, mintha az egy mindenség. Magam haragtam, hogy félben Kitakarítottam a szívem. Hoztunk egy verskolást is, ami annyit jelent, hogy ugye Robi nem csak dalszerző, hanem zeneszerző is, és írt tulajdonképpen ilyen programs, vagy filmzeneszerű aláfestéseket, vagy mondjuk programzenének is lehet ezt venni. Valahogyan elképzelte zenében ezeket a verseket, és most hát én meg visszaráolvasom. Könnyű dolgok volt, szép képek vannak. Ezekre a muzsikákra. Az utolsó vers, ha hangulatában ugye a költözésről szól, és arról, hogy 14 éve akkor, mikor írtam, 14 éve költöztem Budapestre, ide az újpesti rappartra, a Spiró Gyuri barátom adta kölcsön a lakását, és csak egyszer egyik ilyen pozsonyi pikniken épp a ház előtt, a kapu előtt volt a dedikálás, és ott ültünk ketten Gyurival, és Gyuri egész végig azt is ismételgette. Ha anyám most látna, hogy itt ülök a kapu előtt, micsoda szégyen, itt ülök a kapu előtt. Hát mindegy. Hogy mondod? Ez szokott, ez. 2,70 kg deka. Nem tudtam, hogy van bennem szerelemből is. A vakság, az oktalanság, ahogy hevülni tud. A rumléban vasalt belek a vásznak, hímzett húzatok, vadvirágos lények. Minden illatos és kaotikus az érkező embert várja. Az érzés folyékony, simává feszülnött a táblaüveg. 43 évig rettegtem, hogy nincs a lelkemben efféle halmaz állapot. A kórházi
folyosón, míg Szent Péter kulcsa csörgött, remegett az állam. Apám halálakor engedtem el magam utoljára így, de csak a kezelhetetlen pillanat volt idegen. A rettegve remélt érzés szinte régi, otthonossága önző és kizárólagosan természetes. A sors töménységétől kamaszosan húzódoztam, mintha lógos lenne, vagy émeítően édes. Nem illett a helyzethez, zavarban voltam. Az isteni kegyelemre úgy reagálni, mint egy bókra. Hogy másból vagyok, be sem játszódott. Sosem voltam annyira fáradt, mint amikor a gyerekágyat szereltük, de ébren tartott, az erre emlékezni fogok, törhetetlen odaadása. Az apaság minden estül vagyok. Nem csak a viszonyom egy 2 kg 70 dekával született kislányhoz. Elénekelhessem a bóbitát. Elég lesz egy lenyomat. Ösztönösen is bizonyítéknak szánt fotográfiák, éles őrangyal videók. Meg tudunk majd neki mutatni valamit magáról. Semmi sem teljesen ugyanaz. Ha jelek torzítanak, minden csak hasonlít. Felszínes szemlélőnek elénk. A gyermek szőke és vörös, mint az anyja, vagy én voltam ajtanán. Végül is, nekem sem fáj, hogy az eredetemhez nincs közöm. Dísz életét nekünk éli, valaki más az emlékeit, a kuporgó jelenünk. Meg tudok őrizni valamit a borzongásból. Nem maradhatnék hozzád ilyen közel, uram. Mint amikor először mesztelen homlajomba dúlta a fejét. Nem hittem, hogy ilyen tudatos leszek. Lekövethető, radarozható a boldogság minden alacsony éve. Elcsukott a hangom. Hány éve várok rá, hogy elérkelhessem valakinek a bóbitát, aki fontosabb, mint én. Talán túl sok a fénykép. Még a végén megérti majd. Lebukunk, rájön, hogy ez az egész rólunk szólt. És a legvégén ez a költözéses vers, ami hát akkor így játszódik a parton. A 14. év. A 14. év pedig megbélítétre tette, némán is tinkattan kezdődött. Az éjjel bekormozta magát, eldőlt minden magányos, mi úgy, ahogy állt még. Isten kékre oldotta a Dunát, és vénasszony énje centrumos nejlonjából elővette épolt makraméját. Éppen fürdettünk, amikor megindult a gála. Patronok parádés pillanatai. Mennyiszer vetettem új életet őszre, és augusztus 20-án már mindig abban a városban vártam, hogy teremjen, ahol remélt jövőn pácolta ecetben magát. A habos kiskádtenger, testmeleg árapája. Éppen a fürdetés alatt fordult át, hogy most már többet élek itt, mint a szülőfalumban. És a gyermekem, ez a törvény, választott világom vidám rabja lesz. Mögöttünk alig 100 méterre dörgött az ünnep. A 14. év harangja, amire olyan áhítattal vártam, félrevert. És nem igazodott a szívemhez. Az ő gyanakvó szeme, görbe felső ajka, apró éves talpa, a kiskát szírtek sófehérhegy csokja. Apa lettem, magamról. Tőle teljesen függetlenül többet nincs mit mondanom. Köszönjük szépen, és
maradunk a témánál. A következő dal is egy apukás dal. Sehol, mert nem szeretnénk a kereskedelmi tényezők az életünket eljavítanak. Szóval, hogy ez a lemez, ez olyan, mint egy családi tabló, és hát akkor most az apuka dala után jöjjön a nagyié, a nagyi kredence. Gyönyörűen fogalmazta, hogy nem hoztuk magunkat CD-t. Hát az írók így beszélnek. Burkát, cofó,
az éjszakot, amit átszokottál a részed. Menj haza, most húzz a sorsot már. Nincs szava, ki a régiekből mit sem érted. Ha vélsz szaga, meg a hajnali már sem. Majd nem tükör az élet. Nem is azért mondom, tündököl, és te sem azért félek. A papír az bőven, én vagyok, benne állnak, fújják én a vizet. Drága barátom, fel